Valami történik az univerzumban. Ismered azt az érzést, amikor úgy tűnik, hogy mintha az egész világ összeesküdött volna ellened? Amikor minden, amit megpróbálsz, pont az ellenkező irányba sodor, mint ahova el akartál jutni. Nos, ezt nem csak beképzeled. Valami valóban történik az univerzumban, és 8 milliárd ember tapasztalja most ugyanezt egyidejűleg, ha észreveszik, ha nem. Szia! Egán Erzsi vagyok, és arról fogok neked beszélni, hogyan tudod a gyengeségedet a szuperképességeddé alakítani. Talán azt teszed észre, hogy az élet nehezebbnek tűnik, mint valaha. Talán úgy érzed, mintha egy érzelmi nyomás alatt a szakadék peremére sodródtál volna. Vagy talán azt tapasztalod, hogy minden erőfeszítésed a vágyott élet megteremtésére teljesen hiába valónak bizonyul. Pont olyan helyzetekben találod magad, amelyeknek az ellenkezőjét szeretted volna megtapasztalni. De mindennek oka van, és ha megérted, hogy miért, akkor sokkal egyszerűbb lesz elviselned. Na de mi történik most valójában? Amit most tapasztalsz, az nem véletlen. Ez nem a te személyes kudarcod, és a rossz karmádhoz sincs semmi köze. Ez egy univerzális tisztulási folyamat. Minden egyes ember, igen, közöttük te is, kénytelen szembenézni azzal a dologgal, amit egész életében elkerült, ami elől menekült, és amivel kapcsolatban a legerősebb megküzdési mechanizmusokat építette fel. De miért történik ez tényleg pont most? Pontosan amitől a legjobban félünk, azzal kényszerülünk szembenézni olyan mértékben, hogy már nem félelemben és ellenállásban járunk a Földön. Ennek kétféle oka van. Az első a mikrokozmosz szinten, ami a személyes életedet jelenti. Amikor kétségbeesetten szeretnél eltávolodni valamitől, a különféle hiedelmeid, viselkedésed és tetteid, amelyeket ennek érdekében teszel, szörnyű eredményekhez vezethetnek. Gyakran pont az ellenkező irányba visznek, mint amit szeretnél, és így egy nagyon intenzív szenvedést élhetsz át. Ez a kétségbeesett elkerülés ellentétes erőként fog működni a személyes kiteljesedéseddel szemben. Az elkerülés a jólétednek, a szükségleteidnek és a vágyaidnak útjába fog állni. Aztán a másik szint, a makrokozmikus szinten, globálisan. Amikor a Föld minden lakója ebben az elkerülési mintában ragad, és összefognak egy elkerülendő dolog körül a különféle hiedelmeik, a viselkedéseik és a tetteik, ezen a szinten is katasztrofális körülményekkel járnak, és így a szenvedést a világnak okozzák. Most már látod, hogy az elkerülés az akadályozza a világ jólétét és azt is, amire a világnak szüksége van. Most mesélek neked egy történetet a sebezhetőség átalakulásáról. Nevezzük az illetőt mondjuk Júliának. Ez lesz az ő története. Egy valós példán fogom bemutatni, hogy hogyan játszódik le valakinek az életében az a folyamat, amiről beszéltem. Először is ugye van egy háttér. Júlia háttere, hogy ő érzelmileg egy nagyon durva környezetben nőtt fel, ahol minden sebezhetőséget gyengeségnek tekintettek. A gyengeségnek az ő életében nem volt helye. A sebezhetőség hihetetlen szenvedéshez és kizsákmányoláshoz vezetett az ő életében. Mi volt Júlia tanulsága ebből? Hogy a túléléshez
keménynek kell lennie. 3 éves kora óta keménynek kellett lennie. De mélyen belül egész életében arra vágyott, hogy valaki megvédje őt. Ez volt a legmélyebb, legelfolytottabb szükséglete. Mit választott ő az elkerülési stratégiának? Azt választotta, hogy elkerülje a sebezhetőséget, szuperhős lett. Rendkívül kompetens, erős akaratú és kemény karakterré formálta magát. Hiperfelelősségteljes lett minden helyzetben, versengő és teljesítményorientált minden területen. Uralkodó, intenzív személyiséget öltött, karizmatikusnak kellett lennie minden pillanatban. Ez egy nagyon tökéletes páncélnak tűnik, igaz? De mi benne az ördögi kör? Az, hogy amiatt, akivé vált, senki nem akart közel kerülni hozzá. Pont az ellenkezőjét vonzotta. Gyenge férfiakat, akik azt akarták, hogy megvédje őket, hogy gondoskodjon róluk, mintha ő lenne az apjuk, akit ők soha nem kaptak meg. Pontosan azt a dolgot, amit Júlia a leginkább akart, hogy valaki küzdjön érte, megakadályozták a saját védekezési mechanizmusai, és a szenvedése egyre csak gyűlt. Aztán eljött a pillanat, amikor az univerzum azt mondta, elég, és egy csapásra minden összeomlott. Egy árvíz elvitt mindent, amit odáig felépített. A férje érzelmi összeomlást szenvedett, és ő maradt egyedül a károk feldolgozásával, miközben még őt is támogatnia kellett. A vállás szélére kerültek, a legjobb barátnője másik országba költözött, és mindennek ellenére még egy súlyos műtétre is szorult. Júliát szó szerint bekényszerítették abba, aminek egész életében ellenállt, a sebezhetőségébe. Júlia egész életében azt csinálta, hogy megpróbált kiszállni a sebezhetőségből, visszanyerni a hatalmát, irányítani, erősnek maradni. És ez volt a probléma. A valódi megoldás az volt, hogy fel kellett ismernie, együtt kellett élnie vele, újra birtokba kellett vennie, és integrálnia kellett a sebezhetőségét. Mit kell tenned ennek elérése érdekében, ha neked hasonló problémáid vannak? Először is fogadd el azt az érzést, hogy soha nem fogsz teljesen uralni mindent az életedben. Vannak részeid, amelyek elvesztek, és olyan kérdések, amikre nincs most válasz. Engedd meg magadnak, hogy igényeld az útmutatást, a megnyugtatást és a kényelmet, még akkor is, ha ez kényelmetlennek tűnik. Bele kell engedned másokat az irányítás egy részébe ahhoz, hogy valódi szabadságot találj. Amint elengeded a küzdelmet, és hagyod, hogy megéld a sebezhetőséged, váratlan lehetőségek nyílnak meg előtted. Kapcsolatok, amikre végre őszintén támogatnak, helyzetek, amelyekben igazán értékelik a hozzájárulásodat, emberek, akik valóban küzdenek érted és melletted állnak. És ekkor a sebezhetőséged átalakul, nem gyengeség többé, hanem a legnagyobb szuperképességeddé válik. Sokan ugyanazokat a mintákat követik, csak más szereplőkkel. Mondok néhány példát. Társfüggővé válás, hamis személyiség mögé bújás, alkoholfüggőség vagy más menekülési módszerek keresése,
Saját sikerek vagy előrelépések önszabotálása, kapkodó, túl gyors elköteleződés, például egy hét alatt házasság, igazságaid és valódi vágyaid elnyomása a környezet kedvéért, munkamániás túlterheltség, hogy ne kelljen otthon szembenézni önmagaddal. Esetleg magadra ismersz valamelyikben? Nos, az idő lejárt. Az emberiség számára lejárt az idő, hogy saját feltételeink szerint és a saját tempónkban változtassunk mintáinkon. Ez egy olyan, mint egy harcolj vagy menekülj szituáció. Mostanra sarokba szorultunk, és a menekülés többé nem opció, amit eddig kitéréssel próbáltunk kezelni, azzal most szembe kell néznünk. Nem működik tovább a kikerülés, sem a majd megoldódik stratégia. Az élet odáig vezetett, hogy a felismerést és a megélést már nem lehet elodázni. Látni és átélni kell azt, amitől eddig menekültünk. És senki sem kivétel. Tekintettel arra, hogy ez történik most az univerzumban, valószínűleg te is ugyanabban a helyzetben találod magad, amit egész életedben próbáltál elkerülni. Senki sem lesz mentes az alól, hogy közvetlenül abba a helyzetbe kerüljön, amit annyira kétségbeesetten nem szeretne megtapasztalni. És vannak sokan közületek, akik ezt most hallgatjátok, már kerültetek ebbe a helyzetbe. Igaz? De az igazi megoldás az az átalakulás. És ennek az első lépése bizony az, hogy mélyen magadba nézel. Itt az ideje, hogy szembenéz az igazsággal. Tedd fel magadnak azt a kérdést, amitől eddig a legjobban féltél. Mi az, amitől valójában rettegek? Ez nem arról szól, hogy mit mondasz másoknak vagy magadnak. Ez arról szól, hogy mi az, ami mondjuk éjjel 3-kor, amikor egyedül vagy, mindenáron el akarod kerülni, amikor éjjel felriadsz. Mi az, amiért olyan viselkedéseket alakítottál ki, amelyek teljesen kimerítenek, de mégis ragaszkodsz hozzájuk, mintha az életed függne tőle? Mert talán tényleg úgy érzed, hogy függ. A második lépés, hogy ezt a negatív spirált feltérképezd. És most jön a fájdalmas rész. Figyeld meg, hogyan vezetnek azok a dolgok, amiket az elkerülés érdekében teszel, pontosan oda, ahonnan menekülni kívánsz. Ha a magányt akarod elkerülni, hogyan válik minden kapcsolatod felszínessé épp azért, mert annyira próbálsz tetszeni? Ha kudarcot próbálod elkerülni, hogyan szabotálod el saját magad pont akkor, amikor a siker küszöbén állsz? Ez nem véletlen. Ez egy nagyon precíz mechanizmus, amit te építettél fel, és most visszatér hozzád kamatos kamattal. Számold össze, mennyi energiát emészt fel ez az állandó elkerülés? Mennyit költesz arra, hogy ne kelljen szembenézned azzal, amit elkerülsz? A harmadik lépés az univerzális ultimátum elfogadása, és itt a nehéz igazság. Az univerzum nem fog békén hagyni. Nem azért, mert gonosz, hanem mert szeret téged. Olyan nagyon szeret, hogy nem engedi, hogy egy életen át a saját börtönödben maradj. Ez nem büntetés a részéről, ez a felszabadításod. A körülmények, amik most körülvesznek, nem azért vannak, hogy elpusztítsanak, hanem hogy végre szabaddá tegyenek.
És a változás többé nem opció, szükségszerűség. És minél tovább ellenállsz neki, annál fájdalmasabb lesz. A negyedik lépés a nagy átadás, és itt történik a csoda. Ahelyett, hogy továbbra is menekülnél, engedd meg magadnak, hogy teljes mélységében megéld azt, amitől eddig rettegtél. Ez ellentmond minden ösztönödnek, tudom, de figyeld meg, amikor végre megengeded magadnak, hogy érezd a sebezhetőséget, a félelmet, a bizonytalanságot, nem fogsz elpusztulni. Sőt, valami egészen váratlan történik. Felfedezed ezeknek az erejüket és a bölcsességüket. A sebezhetőség mélyebb kapcsolatokhoz vezet. A félelem megmutatja, mi a fontos számodra, és a bizonytalanság kaput nyit az új lehetőségekhez. Az ötödik lépés a szuperképességed megszületése. Ez az a pont, ahol minden megváltozik. Ahogy egyre jobban integrálod az elkerült részeidet, váratlan ajándékok kezdenek érkezni az életedbe. Olyan kapcsolatok, lehetőségek, szituációk, amikor azt hitted, hogy soha nem lesznek a tieid. Az, amitől a legjobban féltél, a legnagyobb erőforrásoddá válik. A sebezhetőség szuperképességgé alakul át. Az, ami egykor gyengeségnek tűnt, most a legnagyobb vonzerőd lesz az igazi, mély kapcsolatokhoz, lehetőségekhez és önmagadhoz. És ez nem egy gyors átalakulás. Ez egy folyamat, ami időt és türelmet igényel. De minden egyes nap, amikor az integráció felé fordulsz az elkerülés helyett, egy lépéssel közelebb kerülsz ahhoz az élethez, amire mindig is vágytál. És mi a te ígéreted ebbe? Mit kapsz ezért cserébe? Képzelj el egy életet, ahol már nem kell állandóan menekülnöd. Ahol a sebezhetőséged nem gyengeség, hanem mágnes az igazi kapcsolatokhoz. Ahol a félelmed nem korlátozás, hanem útmutató a legnagyobb lehetőségeidhez. Képzeld el, hogy minden energia, amit eddig az elkerülésre fordítottál, most a teremtésre irányul. Hogy végre olyan kapcsolatokat, helyzeteket és lehetőségeket vonzzál, amikre mindig is vágytál. És ez nem fantázia. Ez a te új valóságod, ha mered elengedni az ellenállást. A döntés most a tied. A jó hír az, hogy a megoldás arra, ami most történik az univerzumban, egyszerű. Kitalálod, mit próbálsz kétségbeesetten elkerülni, és abba hagyod annak a dolognak a kerülését. Mert ironikus módon a legjobban vágyott dolog csak ennek eredményeként fog megvalósulni. Az univerzum már meghozta a döntést. Most már csak te vagy hátra. Mit választasz? Az ellenállást vagy az átadást? A félelmet vagy a transformációt? A régi szenvedést vagy az új szabadságot? A sebezhetőség várja, hogy szuperképességgé váljon. Neked ezt csak meg kell engedned. Most. Köszönöm, hogy velem tartottál ezen az utazáson a maradandó változás felé, és most válj egyé felsőbb éned erejével, és segíts másokon is. Lájkold a videót, és oszd meg barátaiddal, ismerősökkel, bárkivel, akinek úgy érzed, szüksége lehet rá, hogy ők is megtapasztalhassák a változás erejét.
Iratkozz fel a csatornámra és kövess egyéb, a leírásban található platformjaimon is, ahol további érdekes és inspiráló tartalmak várnak rád. És ne feledd, amíg újra szólok hozzád, vigyázz a szívedre, a határaidra és arra a fényre, amit hordozol. Nagyon szép belső békével teli napokat kívánok neked. Szia!